Na szóval, sziasztok srácok, én Hunter vagyok, és a mai videóban meg fogunk vásárolni egy új skint a játékon belül, méghozzá ti döntöttétek el, hogy melyik skint vásároljam meg, és természetesen nem csak megvásárolni fogjuk ezt a skint, amit ti döntöttetek el, hogy mi is legyen pontosan, hanem igazából ki is fogjuk próbálni, úgyhogy nézzük is meg, hogy mi is lesz ez pontosan. Na szóval srácok, itt is vagyok a játékon belül, és láthatjátok, hogy éppen tikkel vagyok a menüben, és ha megnézzük, akkor láthatjuk is, hogy tikre egyáltalán nincsen skinem, és annyira nem is vagyok jó ezzel a karakterrel, viszont motiválna, hogyha egy nagyon menő skinnel tudnék játszani, és ez ugyanígy van egyébként nem mással, mint Rikóval is, aki itt található meg, rá van ugyan egy skinem, de hogy ez ugye az ingyenes Ricochet skin, szóval hát rá sem nagyon vannak skinjeim, az a különbség, hogy rá már megvan az egyik Star Power, illetve a Gadget is, illetve igazából vele talán egy picikét többet és picikét, nagyon picikét jobban is tudok játszani, de azért sajnos vele sem vagyok annyira jó, és el szeretnék kezdeni egy kicsit magasabb szintet elérni vele, úgyhogy úgy gondoltam, hogy erre a két karakter valamelyikére fogok megvásárolni egy skint, és be is dobta a shop a Guard Rikót és a King Crab Ticket. Ez a két skin mind a kettő nagyon-nagyon menő, ugye a King Crab Ticknek is vannak egyedi kinézeten kívül, egyedi effektusai is, animációja is, és textúrája is, és nagyon-nagyon menő skinről beszélünk szerintem, eléggé vagány kis tick skin. Illetve ráadásul le is van árazva, tehát 79 gem helyett 49 gemért tudjuk megvenni, amivel 30 gemet spórolunk, ami már konkrétan egy új skinnek az ára, úgymondottan egy 30 gemes skinnek az ára konkrétan. Ezen kívül pedig van nekünk még egy Guard Rikónk is, aminek az egyedi brawler modellen kívül egyedi effektusai, animációja, hangja és textúrája is van, egy rohadt menő skinről beszélünk, nagyon-nagyon tetszik, és 149 gem helyett 79 gem, tehát itt viszont konkrétan 80 gemet spórolunk meg, elképesztően megéri mind a két skint megvásárolni, viszont sajnos, hát van gemem ugyan, de annyira azért nem sok, úgyhogy én úgy döntöttem, hogy ebből a kettő skinből az egyiket szeretném megvásárolni, és meg is kérdeztem tőletek Instagramon, hogy vajon melyik skint vásároljam meg. Úgyhogy esetleg még nem követsz Instán, akkor mindenféleképpen tedd meg, ugyanis lesz még máskor is hasonló videó, ahol ti fogjátok eldönteni különböző dolgokban, például mit vegyek meg, vagy mit döntsek, vagy mit játszak, vagy bármi, majd lesznek még ilyen hasonló dolgok. Úgyhogy kiposztoltam és vártam egy kicsit, és nem sokkal később megnéztem, hogy hogy állunk. És hát egész megosztó volt a szavazás, viszont több mint a 60%-otok arra szavazott, hogy mindenféleképpen a Rico skint vásároljuk meg, a Guard Rikót, úgyhogy úgy döntöttem, hogy rendben, mivel többen azt szavaztátok meg, ezért nyilvánvalóan ezt fogom megvásárolni, ez lenne ennek a videónak is úgymond a lényege, ezért van a szavazásnak a lényege, hogy ti döntitek el, hogy melyik skint vegyem meg, ti a Guard Rikót szavaztátok meg, úgyhogy most ebből a két skintből a Guard Rikót fogjuk megvásárolni, ami szerintem elképesztően jól néz ki, nagyon-nagyon menő, az a menü animáció is milyen menő már, ugye? Alapvetően a King Crab Tick is egy nagyon jó skin, úgyhogy úgy gondoltam, hogy azért mindenképpen bemutatom nektek, hogy ez a skin mit tud, és szerintem, hogyha ti mondjuk tikre szeretnétek egy skint vásárolni, és Rikóra meg mondjuk már vagy van skinetek, vagy annyira nem szeretnétek rá, szerintem nagyon-nagyon megérheti ez a skin is, és ennek is az effektusai, ugye egyediek, ahogy dobja konkrétan az aknákat, az is már alapvetően egyedien van megcsinálva, valamint ugye van még a feje, a tighead, ami szintén egyedien néz ki, úgyhogy igazából minden, amit csak lehetett, azt megcsinálták ennek a skinnek konkrétan, és ugye ez egy 80 gemes skin, ami szerintem elképesztően megéri. Viszont ti azt szavaztátok meg, hogy a Guard Rico skint vásároljon meg, ami szerintem talán még egy kicsivel jobban megéri, úgyhogy nincs más hátra, mint hogy meg is vásároljuk, srácok, itt is van bizony a Guard Rico konkrétan, elképesztő menü ez a menü animáció, nagyon-nagyon tetszik a skin, elképesztően jól néz ki, úgyhogy nincs is más hátra most már, hogy meg is vásároltuk ezt a skint, mint hogy nagyon szépen be is állítsuk nem a Ricochetet, hanem a Guard Rico skint magunknak ott is van, boom! És most már csak annyi a dolgunk, hogy kipróbáljuk, és nézzük is meg, hogy mennyivel OP-bak leszünk így, hogy már ilyen menő skinünk van Rikóra. És hát mi a francba próbálnánk ki, ha nem az új játékmódban, a knockoutban, a double buff pályán fogunk menni, igazából vannak nagyobb területek, úgyhogy reméljük, hogy jól fogjuk tudni használni Rikót. Na már csak egy Rikó van az enemiben, légy szíves. Hú, micsoda aprítás!
annyi azért nem volt nagy, 16 HP maradt, köszönjük szépen! Dara, megy a Dara, nagyon szép, ott a bull, lehet nem kéne annyit autót akozni, meg is öltük egymást a Rikóval, és most egyedül maradt az enemiben a bull, jó lenne az azért, illene azért a csapatársainak legyőzni, gyerünk, 8-bit, gyerünk, és lelobja még a tickhead-et is azért a tick, és azzal nem tud mit kezdeni a bull, G to the G. Jó! GG! És ott is van a győzelem, srácok. A végén nekem kicsit belaggolt, úgyhogy én sajnos ebben a végében nem tudtam részt venni, de meglett. Ott a kicsi Rikó. Vigyázz magadra, haver. Mert még a végén meghalsz, és ott a Penny egyedül. Azt nagyon nem kéne hagyni, hogy az egyedül bármire is képes legyen. Gyerünk, Edgar, ugorjál rá! Ó, szegény! Átugrott ide az Edgar véletlenül, de meglett. Megvan az első knockout. Gyerünk. Ulti, az GG. 6 HP, direkt jó, azért ne halljunk meg. Nem tudom, hogy éltem túl, de ott a győzelem. Megy ez! Be kéne ide jönni. Le tudnánk hátulról darálni őket. Micsoda aprítás! Ott a kicsi Kró. Nem tudom, mit érez. Hát, Gárd Rikó az enemiben, hát Gárd, hát lehet... Jó, közelre mehetsz, nagyon szép, és átteleportál a fiú, na most mi az Isten történt? Ez most piros? Miért lett piros? Hát nem fogják megnyerni, hála Istennek ezt meg fogjuk nyerni. Egy tik van egyedül, 500 HP, igazából hárman versenkedünk, hogy vajon melyikünk bírja levadászni. GG Bo, ott is van az újabb win, erről is van szó. És még rímeket is írok, mert olyan rohadt jó ez a Gárd Rikó. GG, gyerünk haver, gyerünk! Nem fog menni neki sajnos, mert van ulti, most a B-nek van, előbb meg a Pipernek volt. Úgyhogy így azért nehéz, hiába próbál közel menni, hát megpróbálta. Ő legalább megpróbálta, de ez most nem sikerült. Na a meccs végére nézzünk egy solo showdown-t, egy mapmakeres solo showdown-t, ugye egy random mapmakeres pályára fog most bekerülni. Kíváncsi vagyok, hogy egyáltalán jó pálya lesz ez Rikó számára, de úgy tűnik, hogy nem egy ilyen 1 cm-re bezsúfolt 10 karakteres féle fajta pálya. Bár valószínűleg a Dynamite-nak ez egy sokkal jobb pálya, mint nekem, de ne is foglalkozzunk egyáltalán vele. Ha közel jutunk, akkor akár még meg is öletjük a Dynamite-ot. Nyilvánvalóan ő átugrik minket, de meg is van a kill, erről is van szó, srácok. Már csak 7 enemy van. Már csak 6. Menjünk a Sproutot is közelről meg lehet darálni. Jaj, elteleportáltam véletlenül, mi történik? Mit kapott a Surge? Mit kapott, srácok? Azt se tudtam, hogy mit csinálok, hogy őszinte legyek, de az ultimat elnyomtam, és ez jó döntésnek bizonyult. Itt a falaknak köszönhetően azért tudom pattogtatni a lövésemet, és ugye azt hiszem az a Star Power-öm van meg, hogy a visszapattanó golyók többet sebeznek. Úgyhogy azt a bolt jól lenne kinyírni, erről is van szó, illetve ott van még benne a sarokban egy Karl, akit szintén le tudunk darálni már akár autóatakkal is. Ott is van, srácok, benn vagyunk a showdownban, mit akartok, a végén még tényleg meg lesz az a vina a meccs végére. Ott is van a Jean. Lehet, hogy nem kéne betölteni azért az ultiát, nem kéne hagyni, hogy betöltse. Nem merek belemenni abba a teleportba, mert lehet, hogy kidobod a füstbe a francba. Na most fog behúzni a gyerek. És... What do you want? Mit akartál? Hát mit akartál, haver? Ott is van! GG Gárd Rikó! Ott is van az első hely! Meg is van nyerve a francba a mérkőzés, srácok! Erről is van szó! Na hát, így kell, srácok, így kell. Olyan lájkot adunk erre a pályára, mint rohadt élet. Jó pálya volt, jó kis fán pálya volt. Úgyhogy szerintem egy tök jó lezárása ez a solo win ennek a videónak. Remélem, hogy tetszett nektek, remélem, hogy tetszik nektek a skin. Nekem nagyon-nagyon. Ti döntöttétek el végül is, hogy ezt vásároljam. Szerintem jól döntöttetek, de persze a King Reptik is egy nagyon jó skin, szóval ha esetleg ti nektek csak mondjuk annyi gemetek van, vagy nektek azt tetszik jobban, vagy mondjuk már Rikóra van skinetek, vagy bármi, akkor nyugodtan vásároljatok meg szerintem mindegy melyik skint, de nagyon megéri. Sőt, egyébként van a shopban még a Leonard Karl is, ami szintén amúgy egy tök jó választás lehet azoknak, akik Karlt is mondjuk szeretik, szoktak vele játszani, vagy szeretnének vele többet játszani majd mostanában, úgyhogy akár arra is lecsaphattok, én azt mondom, tök jó ajánlatok szerintem. Úgyhogy ha tetszett nektek ez a videó, akkor mindenképpen csapassátok egy hatalmas nagy lájkot rá, valamint, hogyha esetleg még nem lennétek feliratkozva, akkor hatalmas segítség az, hogy nyomtok egy feliratkozást, és mellette a csengőt is, így máskor sem fogtok lemaradni a hasonlóan izgalmas, érdekes Brawl Stars-os tartalmakról, illetve hogyha megosztjátok a videót haverokkal, ismerősökkel, az is nagyon nagy segítség, és azt is nagyon szépen köszönöm. Úgyhogy azt is, hogy itt voltok ebben a mai videóban, találkozunk legközelebb is, várlak viszont titeket, Hunter voltam. Szevasztok!